Lenyomom a zöld kilincset. Fogadok, hogy ide a kókuszpálma mögött lesz. Csukva a szemem, a hátamon fekszem. A fűszálak csiklandozzák a lapockám. Itt van a mindent elnyelő komposzt, amit ide apukájával hárman építettünk, de valójában a bölények mondták, hogyan kell csinálni, úgyhogy öten. Tibi azt a mátja ma délután. De nem látom idát. Ez volt, hogy most éppen készülök. Muszáj lesz felmászni a majom kenyérfára. Még nem akarom, hogy észrevegyen, pedig mindjárt vége a délutánnak. Ez a kedvenc helyem a világon. Tudod a karantén, de ez a túcsa. Szóra hasta la vista. Tekerő, gázolni nem jó. Macsó, macsó! Macho, macho, por sende, salami sendo. Muchísimo te quiero, gasolina mio. Macho, macho, por sende, salami sendo. Muchísimo. Na, hát ez meg milyen nyelven van? Magyarul. De nem Petőfi írta, ugye? Hogy is volt? Por sende, salami sendo. Én ebből nem sokat értek. Ilyeneket játszanak manapság a rádióban. Jaj, apu, ez csak egy átköltés. Szerintünk vicces, ugye Tibi? Aha, a suli bulira készülünk vele. Ja, a átköltés, az más. Mit csinálnak a fecskefiókák? Ugrálni tanulnak. A repülés csak később jön. A komposztot megetettétek? Csak néhány almacsutkát dobtunk bele, de most nem látom, hol vannak. Vagy éhesek voltunk. Beszélj a saját nevedbe. Na, jól van, bogarak. Gyertek be egy szederszörpre. Már megint ez a hang. Mi ez? Senki, hallod? Senki? Szerintem is.